teste benne van olyan is, hogy egész teste benne. Igen, igen. Egy olyat, hogy a franci és a suta együtt legyen benne, a két test együtt. Jó. És ha ez megvan, akkor utána a franci és a Petinek a teste együtt. Hogy a szabadításkor külön jönnek a testek. Utána mehet a Gergő. A Dörbe jatkosával. Nem tudom, már besinezem, már összeverem, már eltöröm, de szabadítását légy szíves, amikor szabadít, meri ki a vizet, emeli ki a lapáttal. Majd a bal oldalról csináljuk visszafelé, hogy ne tükröződjön, vagy ne süssön bele a nap a kamerán. Jó. A suta meg a Gergő van együtt. Jó. Az is jó, mert a testük nekik sincs együtt. Már végül is mondjuk első fontos, hogy a toll legyen együtt. Tehát nem ártana a testük is együtt mozog.
próbálunk nyúlni, és próbáljuk a végével gyorsítani. Vége eltől ölbe kijön. Na most ami idáig hiba volt, próbáljunk meg a kép kedvéért változtatni, tehát nem lógat a 3-as és az 1-es. Késtünk 1 percet vagy 2-t, hogy korán jöttünk, mert megjöttek a látok. Aha. Látom. Kedvéért! Nem? Még jobban besűrítem a végét, rákészülök arra a vízfogásra, lazán lendület, testsúly, a vége viszont nagyon összepréselem. Gyerekek, próbáljuk egy laza tempót csinálni ebből. Fölmegyünk egy 26-28-ra. Eltolás ölkijövetel, kocsi az marad, csak eltolás, a hajót kezdem el hajtani, nem én kezdek el kocsizni. Nulla. Könnyen. 26-28, ez 33 volt. Picit jöjjünk beljebb. Gyerekek, most is meggyúlunk, gyakorlatban, technika. Ugyanazt csináljuk tovább. Most ilyenkor azt kéne érezni, hogy amikor egy tempó után abba hagyott, hogy a hajó meg van indítva, és csak abszolút csak milyen könnyen lóg rajta a testsúly. De azt a sebességet a testnek kövessük le. Ez ennek az egésznek a lényege, gyerekek, hogy a testet annyit nyomjuk bele, amennyit a hajó fut. A hajó futására nem maradjunk le. Ha lemaradunk, akkor rögtön utána rugunk lábbal, és rántunk be karra. Be egyenesbe. Jó. Kezdjünk-e megint eltolás ölkijövetellel egy tempót. Gyere, kezdjük el tolni, toljuk.